Ördög lopott takat, bugyon gólyába rakta, nem fér be a pokolba. Öreg ördög meglátta, jól eladja a bugyárt. Ügyes voltál. És a másik? Azt én nem tudom. Te nem voltál ott akkor? És a cifrapalota? Szívlapalotta, zöld az ablaka, gyere ki Tubalósra, mert váll a viola. Először nyitva van a hogy van? Na még jól mondta. Hogy van? Cifra? Lapalotta, zöld az ablaka, gyere ki Tubalósra, mert váll a viola. Köszönöm is. Csak ott nincs, hogy mert vár a viola, hanem csak vár a viola. Jó, mindegyikhez hozzákölt.